Takard, a vasra ne tegyél ember, csak ide, ahova kell. De rakjad rendesen, mit csinálsz, mit? Én amit megiszom ezt a pohárból, legyen bír, akkor meg kezdek ideges lenni. Jól van, no. De már nem bírom, ember! No. Dolgozzál! Dolgozok! Na már nem bírom, ember, neked csak a parancsol. Hát azért adom a sok pénzt ki. Emeljed, ember! Nem kell túl a végén. De a lábamon ne tegyél, ember, nem látod a lábamon? Hát hova vegyem, mert nem itt ülök. Hát iszom a bort, tehát most mit akarsz? Rakjad szépen a lábamon, ne tegyél, ember, szépen oda, úgy sorba, hogy legyen szépen meg. Na jó van, elég. Jó, igen, igen. Oda még tegyél, még. Jó. Milyen jó ez a pirosból, ember, ritkaság. Elfáradtam. De nem számít, hogy elfáradta, rakjad, mert a pénz jó, rakjad. Fizetlek, rakjad. Mert már elegem van, örökké csak fizetlek, hogy nem. Igen, én fizetlek. Látod, hogy fogsz, én már nem bírom ezt sem. Bémeg, és mire kijövök, itt legyen minden rendben, ha nem baj lesz. Na, most elmentem. Ciao.